Sziasztok! Ádám vagyok, ez pedig a Tajgetos Show. Pandegendegedezembem. Ma termékeket fogok összehasonlítani, megvizsgálom mindig az egyiknek meg a másiknak is technikai paramétereit, és jutok egy következtetésre, hogy hatékonyság, esztétikum, ergonomia szempontjából melyik jön ki az adott versenyből győztesen. Lássuk az első összehasonlítást. Ezt a lakatot fogom összehasonlítani ezzel a Ropival. Vizsgáljuk meg először a két terméket külön-külön. A lakat az ugye egy biztonságtechnikai eszköz, ezért ez egy kemény, fémötvözetből készült, masszív dolog, és alapvetően az a lényege, hogy elzárjunk vele dolgokat. A Ropi nem terít el minket, sós, roppanós, nagyon-nagyon közkedvelt része mindenféle vendégségnek. Hasonlítsuk össze őket. A lakatot, ha megnézzük, tehát önmagában ez fémből van, tehát nem valami finom. Még ha besúzzuk, akkor se igazán finom. Meg lehet próbálni, hogy szopogatjuk, de hát több évtized is kellene, amíg a nyál felold egy ilyen kemény dolgot. Szóval ez nem igazán állja meg a helyét ebből a szempontból. Ezzel szemben ugye a Ropi azért az sokkal finomabb. Tehát mondjuk egy partin ki lenne téve az asztalra egy adag Ropi, meg egy adag lakat, én egészen biztosan a Ropit választanám. Most vizsgáljuk meg egy kicsit a Ropit. Hát ugye biztonság technikailag ez se kutya, hát ha ezzel próbálunk meg megvédeni a garázsunkat. Hát látjuk, ez azért ez törik. Ugyan megsózták, de hát azért mondjuk, ha egy rablókkal számolunk, nem fognak ők a súkristályoktól megijedni, abszolút mértékben elvérzik. Míg a leggyengébb, tehát tulajdonképpen még ha baby korunkban adjuk a fejünket bűnözésre, akkor is nagyon könnyen bejutunk bármilyen helyre, amit a Ropival akartak megvédeni. Bluetooth-os hangfal, vagy instant leves. A hasonlóság például a kettő között, hogy hát mind a kettő wireless, ez pont, hogy vízálló, tehát nagyon sokáig kell főzni, amíg valami ehető kisül belőle, és tényleg az egészen önmagában nem valami étvágygerjesztő. Nézzük meg az ellenfelét. Hát így lerakom, tehát hogy ez nem áll meg. Mondjuk, tehát azt hallom, ezt a hangot kiadja, de mi van, ha én mondjuk a klasszikus zenét, vagy a jazz szeretem. Mindezen mindkettő nagyon jó termék, tulajdonképpen egyik jobb, mint a másik. Magnézium tabletta, csúszásgátló. Ha magnézium tablettákkal szórom fel kádam előtti placot, és kilépek pláne vizes lábbal, hát én azonnal elcsúszok. Biztos halál. És ha most megvizsgáljuk ezt a csúszásgátlót, ez gumi. Az emberben nem kell gumi, olyan nincs, hogy lecsökkent az emberi szervezetnek a gumitartalma. Ilyen furcsa kis csillók vannak ennek a tetején, ilyen gumicsillók, ami a elcsúszás ellen nagyon-nagyon hasznos, tehát pont a lenyeléshez, pont a csúszás gátolása miatt, tulajdonképpen biztos megakad a torkunkon, egyáltalán nem lehet használni. Leukoplast vagy hajszárító. Most kezdjük el összehasonlítani őket, megnézzük ezt, van rajta ugyan lyuk, tehát látjuk, hogy van rajta lyuk, ezen nem jön semmiféle fúvást, ezen át lehet fújni. Csak pont ott kéne lenni a fejünknek mögötte, amiben fújunk. Ha én a fürdőszobában lennék és éppen vizes lenne a hajam, én tudja, hogy nem ezt emenném le a polcról. Miközben nézzük meg ezt a hajszárítót, hogy az embernek elkezd vér spriccelni valahol a karjából. Ugye azt lehetne még, hogy ezt oda leikoplasztozzuk a sebünkhöz, de hát akkor ugye már maga a leikoplaszt meg mindenki közé rakni egy hajszárítót. Ráadásul, ha még közben fúj is, és ez ilyen nagy hangot is kiad, hogy és egyáltalán senkivel beszélgetni, mert ott van elkopasztodva egy hajszárító a kezedhez. Külön-külön nagyon-nagyon szeretem mindkettőt, tehát most így, hogy így összehasonlítva megnézem őket, egyik jobb, mint a másik, ezt lehet rájuk mondani. Lássuk a következőt. Kóla vagy ez a másik termék. Ezt nagyon könnyű kibontjuk és megisszuk, ledöntjük és már is
van energiánk, ez meg pont, hogy veszi el tőlük az energiát, mert ilyen iszonyú nehezen mozgatható, és ha már el is jut az ember addig, hogy így megmozgatta valamilyen nehéz úton, tehát ez egy gép. Egy gépet miért innál meg egy gépet? Nem is értem, ez nagyon fura gondolat. A másik oldalról pedig, hogy tudok egy kólába kávét főzni? Tehát ezt be se lehet dugni. Hát nincsen ajzata, nincs semmi olyan, amivel lehetne az, hogy ez egy önműködő kávégép, de hát nem az. Nem csak két dolgot lehet összehasonlítani, szerencsénkre, hanem bárhány dolgot össze lehet hasonlítani, de ezt a szivacsot egyáltalán nem lehet meginni. Szóval, hogy ugye az van, hogy ezzel, ha kiöntöm a kólát és felítatom a szivacsal, akkor ugye bele tudom facsarni a számba. Ugyancsak érdekes, hogyha kiöntök valamit, akkor ezzel a valamivel, amit például ki tudok önteni, már nem tudom felítatni azt a valamit, amit kiöntöttem. Hát pont azt öntöttem ki, tehát pont az van ott. Ugyancsak ezt nyomogathatom napestig, ebből nem fog kávé jönni. Szóval, hogy inkább visszafekszem az ágyba. Most összehasonlítottam néhány dolgot. Igazából arra kell mindig odafigyelni, hogy tudjuk, hogy éppen annak az összehasonlítgatásnak, amit csinálunk, annak mennyi értelme van. Például így egymás összehasonlítgatásának, ki hogy néz ki, így a tulajdonságainkat összeméregetni, hogy ez szép, meg szórakoztató csinálni, csak kicsit bele lehet gondolni, hogy mennyire hatékony. Ádám vagyok, ez volt a Tajgetos Show. Ma az összehasonlítgatást dobtuk le a Tajgetosról, legközelebb valami más érdekes dolgot fogunk legörgetni a mélybe. Iratkozzatok fel a csatornára, nyomjátok meg azt a kis csengő gombot, mert akkor mindig lesz egy ilyen kis hang, hogy pling, és ez egyrészt nagyon szép hang, másrészt mindig fogjátok tudni, hogy történik valami az innenső oldalon. Írjátok meg, hogy ti milyen terméket hasonlítanátok össze, milyen termékkel, és annak mi lenne a kimenetele. Sziasztok!